Szerintem nagyon jó meccs volt, és izgalmas volt a vége is. Mi kiszurkoltunk mindent. Szerintem színvonalas mérkőzés volt. Szerintem megérdemelt győzelem született. Beszélgettünk a barátom, hogy legyen 1-0, de küzdős meccs legyen. És küzdöttek, és nagyon jó, tetszett. Nagyon jó volt. Hideg volt, de örültünk a gólnak. Igazából szerintem egy jó mérkőzést láthattunk, és örülök, hogy így tudtunk visszajönni a következő felére a szezonnak. Nagyon jó érzés volt, fantasztikus, hogy Matyi elpörgette a labdát a hosszúba, az fantasztikus kivitelezés volt technikailag. Királyi gól volt, ilyen ritkán látunk. Nagyon szép technikás találat volt, szóval nagyon örültünk neki. Papíron nem mi voltunk az esélyesebbek, de a srácok a szívüket, helyüket beleadták, és emiatt megjött a győzelem, úgyhogy gratulálok nekik. Gyönyörű támadás és egy gyönyörű gól. Hát a meccs embere szerintem a Stefanelli. Igazából szerintem Katona Mátyás vagy Stefani tudnám mondani, hogy mind a kettő ember nagyon folytott a meccs, és akartak látszani, hogy szeretnék ezt a győzelmet. Úgyhogy, de ha már Katona belőtte a szót, akkor őt mondanám, Katona Mátyást. Szerintem egyértelműen Katona Mátyás, ugyanis ő rúgta be a gólt. Én mindenképp Katona Matyit mondanám, szerintem gyönyörű gólt lőtt. Nálam Stefanelli, a mezőny munkája az kimagaslott, tehát amit előművelt, ugye most nincs gazisár, így nincs kipótolja, de ő megoldotta ezt a feladatot, nagyon jól megoldotta. 1-0 lett. Ennél többet nem kellene mondani az egészből.